Egy ideje érezzük, hogy az életünk működik, van ritmusa, csak éppen nem érezzük benne magunkat igazán. Éppen ezért hoztunk egy döntést, ami egyszerre felszabadítónak tűnik, és ijesztőnek is. Sziasztok, én Mónika vagyok, és elutazunk Ázsiába csak egy odajeggyel. Nem tudom, hogy magát a döntést meghozni volt-e nehéz, vagy így, ahogy egyre jobban közeledik az indulás napja, az összepakolás és a tényleges elindulás nehezebb. De próbálok nyitott lenni, és nem pánikolni, mert valóban nehéz itt hagyni az eddigi biztos és megszokott életedet a bizonytalanért, még akkor is, hogyha azt mondjuk, hogy hú de jó, hónapokon át nyaralni fogsz. Két okból is úgy döntöttem, hogy vlogolni fogok. Az egyik az, hogy nekünk megmaradjon emlékként, és nem csak az emlékeinkben, hanem a videók formájában is az utazás mindennapjai, nem csak a történések, hanem a lelki megélések is. És a második dolog az, hogy ha van bárki, akit egy picit is tudunk inspirálni, vagy segíteni egy hasonló döntésben, utazásban, akkor ezt szeretnénk megtenni. Nekünk is nagyon sok olyan vlogger volt, akinek a munkássága inspirációt, segítséget nyújtott, és nagyon sok ötletet merítettünk tőlük, úgyhogy remélem, hogy nekünk is sikerül majd ezt továbbadni. Ezzel a témával kapcsolatosan pedig szeretnék külön köszönetet mondani a Balugasztróéknak, mert ők nagy részben befolyásoltak minket a döntés meghozatalában, illetve Herceg Milánnak is, mert tőle is nagyon sok inspirációt kaptunk. Esténként ez volt a program, hogy őket néztük. Szeretném, hogyha ez a csatorna az út során nem csak a szép dolgokat mutatná meg, hanem a lelki megéléseket is, és egy-egy országnak a negatív oldalát is, mert nem minden arany, ami fémlik, és biztos vagyok benne, hogy lesznek nagyon szép, de közben nagyon nehéz időszakaink is, illetve hogy mi önmagunk is fogunk változni az út során. Akarom, hogy őszintességgel tudjunk majd beszélni a megéléseinkről, és sok mindent tudjunk átadni nektek, illetve tudjunk megtartani emlékként a jövőben magunknak is. A következő videóban már a készülődésről mesélek, csomagolásról, intéznivalókról, és arról, hogy mit viszünk magunkkal, illetve mit vagyunk itt. Ha pedig érdekel a téma, akkor tarts velünk a következő videóban is!